Sziasztok, én Vida vagyok, és elérkeztünk a következő Temu haul videóhoz. Most egy nagyobb csomag jött, mert megyünk majd Szegedre, és ahhoz kellett egy-két dolog még, illetve akartam még rendelni áprilisra, úgy értve páromnak a névnapjára, meg a húsvétra, viszont nem engedi a kártyám, ami limitet írt, de rájöttünk nagy nehezen, hogy talán azért, mert hogy ebben a hónapban kétszer rendeltem, és valószínűleg megvan, hogy meddig lehet rendelni a kártyáról. Mondjuk én ezt így nem értettem, hogy most miért, de akik tudják, azt legyen szíves, írják meg kommentbe, hogy ez miért van, mert igazából én nem is értettem, hogy ez hogy is van, hogy be kellett állítani, vagy nem tudom már, és nem emlékszem, hogy beállítottunk volna-e, vagy igazából mindegy. És ja, most így március végére egyáltalán nem tudtam rendelni. Na mindegy, legalább mind a két csomagom megérkezett. Az egyik az otthon van. Az egyiket már kibontottam, egy morzsa. Ilyen nagyon kicsi, hol van? A kisebb rendelés az megjött ezen a héten. Egy ilyen rózsaszínű morzsa porszívó? Vagy hogy is hívják ezt. Ide jön ugye bele, és akkor mozgatod, és akkor felszívja a morzsát. Ezt a Naz Daniel videójában láttam, és nagyon megtetszett. Közben a Milo itt játszik mellettem, hallhatjátok, itt csipog. Illetve van már ilyen lámpánk, ezt falra rá lehet tenni, és érzékelős lámpa. Úgyhogy fordítva. És akkor meg is mutatom, hogy melyik az a nagy csomag, ami most jött. Ez is a héten jött, igen. És akkor kezdjük is kibontani. Aha. Erre izomtejet iszom. Ja, igen. Innen fogjuk. Jó. Oké. Az első. Ez mi? Ja! Tudom. Portörlő. Kiúszatos portörlő. Valószínűleg ez az. Viszont ollót nem hoztam be. Lehet be kell hoznom az ollót, mindjárt jövök. Folytatom ám. Igen! Ő az. És itt a nyele. Ezzel fogom elpicsázni a kis serhajodat. Mit szólsz hozzá? És ide ráteszed. Rátekered. És ott is eléred, ahol amúgy meg nem éred el. Tehát ki lehet nyitni. Hú. Itt van már Milo-ci betolva. Nyugi. Ez a Max. Nagyon jó. Na. Akkor megyünk az előszobába takarítani ma. Oké? Akarod rágni? Haja! Nem. Na, következő. Jaj, a pizsamám! Ez, azt hiszem a szettes? Nem biztos. A pizama pólóm. Vagy hát én annak szánom, de nem biztos, hogy de az lesz. Egy ilyen. Jaj! Kólás. Jó, vékony, ilyen tavasszira gondoltam, hogy jaj, nagyon tetszik. Jó, fekete. Nagyon tetszik. Oké. Ez nagyon jó. A következő, ez a szett. Hú, Ricsi meglátja rajtam. Jaj. Igen. Itt vannak. Ugye van a póló. Ez a póló. Nagyon jó, ez is ilyen jó vékony. Tavaszias póló. Van hozzá egy rövid nadrág. Ez is jó vékony, de hát ez ilyen tavaszias.
itthonra, pizsamának. És ugye a hosszú nadrág, rátettem a rövidet, és a hosszú nadrág. Új, nagyon tetszik. Nagyon jó. Ezt mindjárt is rakom. Ezeket ide. Ide. Írni, ezeket így rá. A következő. Ezt kicsit ki kell szakítanom, mert ez a nagy táska lesz. Őt akartam mondani még. Ugye mondtam, hogy Szegedre megyünk, és hát nagy táskát akartunk, ami hátizsák, ez hátizsák, és ebbe lesz a mi cuccunk, mert olyan helyre megyünk Szegedre, ahol a Milo-nak egyáltalán nem biztosítanak semmit, nekünk kell mindent vinni, így hát neki úgy gondoltunk, hogy nagy részt a bőrönbe fogunk bepakolni, a kisebb bőrönbe, és akkor mi meg a táskába fogunk bepakolni, mert 4 napra fogunk menni. És akkor hát mindjárt meg is mutatom, hogy is néz ki a táska. Ugye így néz ki a táska, nagyon-nagyon szép. Jó, mély. Hát és a képeken úgy tűnt. Ugye kicsatoljuk. Úgy mi. Ugye ez így fog kinézni, olyan ő is, mint egy kis bőrönd. Ide pakolunk bele, mi a Ricsivel. De jó lett van. Ugye ide is lehet pakolni. Nagyon praktikus, 2 ilyen oldala van. Ide a zsebekbe is lehet pakolni. Úgyhogy igazából nagyon jó. Össze is cipzározom. Nagyon jó, hát ez praktikus tényleg. Ebbe fogunk mi pakolni. Tudjátok, mikor mentek a kínaiba is van, vagy mentek táskát venni bárhol, Tesco-ba, vagy bármi, és megérzitek ezt a jó táskaszakot. Na, tovább. Már egy kicsit beparázott a portörlőttől, úgyhogy most egy ideig nem fogok közelembe jönni. De ez amúgy kutyafésű, mert neki eléggé hullik a szőre, úgyhogy... Na, Laci! Megjött a fésűd! Gyere! Milo! Megjött a fésűd. Örülsz neki? Megnézed? Gyere, nézd meg! Gyere, nézd meg! Gyere, papa, nézd meg! Nézd csak! Fésű! Gyere, nézd meg! Fésű! Gyere, akkor ide! Itt nézd meg! Nem jössz ide? Fésű! Jó lesz? Kipróbáljuk? Messzirúgató, bátorebb! Gyere! Ja, most oldám ki lehet gondolom nyitni, csak én vagyok a vakcsibe. Egy pillanat. Sajtot elfelejtettem becsukni, azt csapódott be. Jó, akkor is nyitom ki. Gyere, Milo! Jó, az acskózörgést, ezt megijedték. Bocsi! Így megnyomod, és akkor kijön a szőr. Na gyere, nézd meg! Most vizsgáld meg! Mi az? De menő! Ez nem körömreszelő, Milo. Ez nem körömreszelő. Te mindentől megijedsz amúgy? Jó, ez a kutya. Jó, akkor meneküljél. Menekülj. Úristen! Téged mindenki meg fog enni. Nézd csak. Jó, nem veszem fel. Gyere ide, akkor ráked a doboz, tessék. Ja. Következő. Ja. Következő. Azt hiszem, ez pulcsi. Igen. Szerintem ő az.
Hozok neked rágnivalót, hol vagy? Hú, megrágod? Gyere, rágd meg. Hopp, gyere. Csúcsászét. Jó. Na, ezt nagyon szereti, ezt a kis kutya. Nem! Ez is póló. Ez is póló. Jaj, de gyönyörű. Úgy, tépkedj. Csak ne edd meg. Ez pedig a gatya. Hú. Jaj, de gyönyörű. Így jön. Így. Pizsama gatya anyáé. Ja, itt van. Ebbe vissza fogjuk majd rakni. Következő. Ez ilyen tapasz falra. Igen. Ugye oda tudod tapasztani a falra, és valamit vettünk hozzá, azt hiszem, de nem biztos, hogy most rendeltünk, mert akarom venni a Málócinak, nem most, ajtót. Tudjátok, ezt a hálós ajtót. Ide az előszobában, amikor kinyitjuk az ajtót, ki szokták nyitni a nagy kaput, és nehogy kiszökjön. És az udvar itt van közvetlen itt az ajtó mögött, és akkor ilyen kis hálót akarunk, és akkor igen, a tapasz az megjött hozzá két oldalra, és akkor oda tesszük majd a hálót. Ezek is ilyen tapaszok, de ilyen kampók, hogy ilyen polcokat lehet rátenni, mert ez nagyon-nagyon masszív. Nem. 8 darab. Lehet ez a táska? Ja, bele van csomagolva, mondom, nem ilyen színűt én nem rendeltem. A kedvenc táskám megérkezett. Igen, úristen. Most nagy kölyesed lesz, milyen táskát vettem én, de van csomagolva. Hát, szia. Jaj, megjött a szerelem táska, gyerek, jaj. Szia. Lehet így is hordani, lehet háti táskának is. És akkor igazából jó, mély, bele lehet pakolni. Úgyhogy nagyon jó. Zsebek vannak. Ó, nagyon tetszik. Itt szétjött a cipzár, hala. Ajaj, itt miért jött szét a cipzár? Hiha. Itt mindjárt kicsit kinyitjuk. Most be tudom cipzározni. Jó. Most igen. Itt is nagy zseb van. Most nagy munkában van a kis kutya. Ja, ezek is direkt ilyenek. Jó. Lassan kinyitjuk, nehogy a fogak is. Jó. Oké, akkor te is. Oké. Nagyon szép. Jó. Ő is megérkezett. Oké. És az utolsó rendelés. Azt hiszem, igen. Igen. Tará! Ez a... Lehet akkor a pulcsi. Ez a pulcsi, meg a hosszú nadrág, igen. Most kérdezhetitek, hogy most miért 3 póló, az ugye azok a pizsamák. Igazából ezt is pizsamának akartam, de lehet, hogy ez ilyen itthoni lesz. Ez is ilyen vékony anyagú. Tavaszra igazából utcára is föl lehet ezt venni. Nagyon jó anyaga van. Nekem nagyon-nagyon tetszik. Majd föl is próbálom, de szerintem jó, mert én alapjából SS méretet használok. Volt egy faros, ami SS volt, és kicsit itt volt bő. És nem értettem, mert én nem éreztem, hogy fogytam volna. A derékbőség ugyanakkora volt, amekkorát írtak. Na mindegy. Ez meg ugyan nadrág.
A nadrág az tuti jó lesz, mert hát ez se. Jó? Nem biztos. De majd fölpróbálom, és akkor majd meglátom, hogy milyen. És akkor ne! Hoppá, bocsánat! Akkor ők az utolsók. A centi! Már azt itt meg tudjuk mérni, mert ami kiúszhatos, mérőszalag, attól van szarva. Úgyhogy... Jó, még egy! Azt nem tudom, most hova raktam, de szerintem valahol itt van. Azt valahol eltettem, mindegy. Ez is ilyen tapaszt. Ja, igen, mert mind a kettő oldalra egy. Jó, oké, most már tudom. Oké. És akkor a mérőszalag az utolsó. Milo, lemérhetlek majd? De csúnyán nézek ám. Szerintem nem. De mindegy, de akkor is lefogom. Na hát ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Egy pillanat is hozom a Milo-t. Megvan. Sziasztok! Köszönj a nézőknek. Sziasztok. Kukucsoda. Sziasztok. Kukucs. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel! És ha szeretnétek rólam videót, akkor azt írjátok meg kommentbe. Máló voltam! Lepá! Sziasztok!